Csinálgatjuk, csinálgatjuk. Sanyi, intézzel a fejszével. Az egy teljes mértékben. Na. Hát elég van az igazság, hogy semmi nincsen. Hülye vagy? Hülye. Ha tökig volt fel kellene. Hát meg vagy ő. Na. Ugye, hogy jön a muzsika? Állj! Ha nagyon csendben vagyunk, halljuk. Figyelembe tartja, figyelj, várjál. Add velem egy szél. Vedd! De én akkor. Ebbe pillanat, várjál. Én akkor. Várjál még Én egy. tudom, hogy kell. Sanyi, Nem biztos. adjad neki a bardával. Adjad. Inkább Sanyi hadd nyírja ki. Na jó, akkor elveszik a seprűt. Sanyi, te vagy a hóhér. Várjál, úgyis jó különben, de éléve jobb lenne. Mehet. Éléve. Úgy jobban fáj neki. Szemből csapja a cél. Ketté. Próbáld ketté vágni, így áram alatt. Nagyon jó. Nagyon jól csinálod. Nagyon jó. Hangfalakat még megmegy. Jó, kész. Azt mondja, hogy... Úgy néz ki, készen van. Jó rendben. Fogja. Azt mondja, hogy villanyszerelő volt. Tehát akkor lomtolítás, ugye már? Várjál, még semmi gond. Majd most... Na most... Ez kell hiányzó! Fogadjunk most már, jó? Na most próbáljuk ki. Kim vannak az elemek? Hello, az elemek kim vannak? De milyen elemek vannak ilyen? Van az egész semmi! Ezt kell csinálni! Várjál már, ez mi lehetett? Sanyi, te Millió. hülye vagy. Portmé, motor. És Én Sanyi. meg hülye! Ezt fel kell tenni az internetre. Kuka. Öcsém, ez is. Innen meghívjál. Hát Sanyi, jó, még az vigyed haza, az ágyad mellé jó lesz. Bia! Itt is vannak Ne, bioaktív alkatrészek. Jaj, bioaktívok! Jaj, baby! Jaj! Vigyázz már rá,